MP40 meg az gép. Itt azt hiszem az oroszok most el lettek küldve haza. Győztek. Hát ezek a németek. Ezek a németek. Most győztek. Itt Dunakeszin is elég sokat küzdködtek különben. Ott vannak, most már be van temetve. Jön a repülő, vigyázz, mert itt azért még ezt nem hisszák, hogy forró. Jön a repcsi. Légvédelmi ágyakat bekészítették. Egyes katonák hogy érnek, még a sisakból is tudnak inni. Jön a repülő újra.
ez a géppuska, ez a világháború egyik legjobban eltalált géppuska volt. Ugye? Ennél jobban, egyébként a kérdésem is, mert ennél jobban nem gyártott a világháborúról. Mint a vasúti kevér, nem tudom állni. 막 추락하는 거죠. Ember Csaba, intéző. Csak kicsit elszínzott az arra. Tényleg a fermete, lőpor fermete, tiszta arca körül. Ennyi miatt Elviszik a szanitétereket is. Ott még egy kis harc, azt nézd meg, azt nézd meg! Senki nem adja. Agyon ütött. Semmi?